Megszólalt a harangszó, ez azt jelzi, hogy lassan vonulhatunk a templomba.
Tisztelettel köszöntöm a kedves megjelent vendégeinket rendezvényünkön, amely az augusztus 20-ai ünnepséget és professzor dr. Pálffy Gyula díszpolgári címmel való kitüntetését foglalja magában. Műsorunk kezdetén kérem énekeljük el közösen a himnuszt. Szeretném köszönteni falunk polgármesterét, Nagy István Bélát, valamint Kovács István, a község alpolgármesterét és a Szabásrét Egyesület elnökét. Tisztelettel köszöntjük rendezvényünkön dr. Ludas Lászlót, aki a műsor folyamán ünnepi beszédet tart. Köszöntjük továbbá falunk díszpolgárait, közülük külön kiemelném Rozina Zoltán, valamint professzor dr. Pálffy Gyulát, aki a mai ünnepség keretén belül kapja meg e címet. Köszöntöm a rendezvényen Ütő Szabolcsot, aki dr. Ütő Imre képviseletében érkezett hozzánk. És nem utolsó sorban köszönjük Olá Lajos tiszteletesnek és Bicsár László plébánosnak, hogy elfogadták meghívásunkat. És most megkérem a község polgármesterét, Nagy István Bélát, hogy mondja el az ünnepi köszöntőjét. Ünneplő. Országszerte ünnepelnek a hazánkban a mai és az elkövetkezendő holnapi napon. Tudjuk mindnyájan, hogy ez az ünnep mit jelent számunkra, mit jelent a magyarság számára. Az államalapítás ünnepe, a Szent István királyunk ünnepe. Én úgy gondolom, hogy ezen ünnepség itt Szabáson, ebben a kis közösségben méltóbb helyen nem is lehetne, mint az Isten házában. Ezért köszönettel tartozunk, és köszönettel tartozok már bevezető gondolataimban azért, hogy ilyen szép számmal összejöttünk, és ünnepelhetünk. Ugye, mint elhangzott a bevezetőben, ünnepségünk két részből áll. Az első részben ünnepeljük az államalapítás évfordulóját, ünnepét 2012 évben, és ehhez az ünnepséghez kapcsolódóan, amit a megtiszteltetés jeléül szántuk mindenféleképpen a szervezők részében, az önkormányzat és a Szabásrét Egyesület díszpolgárunká avathatjuk professzor Pálffy Gyula, tanárurat, írót. Én annyit kívánnék mindnyájunk számára, hogy ahogy azt majd hallani fogjuk az ünnepség folyamán, talán több alkalommal is, ami nem lesz más, mint Szent István üzenete részünkre, amit üzent, amit üzen, és amit üzenni fog, azt fogadjuk meg a szívünkben, és éljünk ezzel az üzenettel, ezekkel a gondolatokkal.
amelyek én úgy gondolom, hogy a magyarságnak a jövőjét mindenféleképpen meg kell és meg fogják határozni. De ezt csak úgy tudjuk, hogyha valóban ezt kellő alázattal tesszük, és kellő szeretettel tesszük, kellő méltósággal tesszük, és a magyarság határokon belül és a határokon kívül lévő honfitársainkkal összefogva és karöltve fogja ezeket a gondolatokat magáévá tenni és képviselni. Én ehhez a Jóisten segítségét és áldását kérem. Köszönöm szépen, hogy meghallgatták bevezető gondolataim. Most pedig Petőfi Sándor egy ma is aktualitást élvező versét hallhatják, melynek címe a 19. század költői, a művet Németh Richárd adja elő. Ne fogjon senki könnyelmen a húrok pengetéseihez. Nagy munkát vállal az magára, ki most kezébe rontott lesz. Ha nem tudsz más, mint eltagadni saját fájdalmat és örömet, nincs rád szüksége a világnak, és azért a szent fát félretett. Pusztában bújdosunk, mint hajdan népével Mózes bújdosott, és követte, mert Isten küldte vezérül a lángószlopot. Újabb időkben Isten ilyen lángószlopoknak rendeli a költőket, hogy ők vezessék a népet Kánaán felé. Előre hát mind, aki költő, a néppel tűzön, vízen át, átok rá, ki elhajítja kezéből a nép zászlaját. Átok rá, ki gyávaságból vagy romaságból elmarad, hogy míg a nép küzd, fárad, izzad, pihenjen ő árnyék alatt. Vannak hamis proféták, akik azt hirdetik nagy gonoszai, hogy már megálltunk, mert itten az ígéretnek földön. Hazugság, szentelen hazugság, mint milliók cáfolnak meg, kik naphevében éhen szomjan kétségbeesve tengenek. Ha majd a bőség kosarából mindenki egyaránt lehet, ha majd a jobbnak asztalánál mind egyaránt foglal helyet, ha majd a szellem napvilága ragyog minden ház ablakán, akkor mondhatjuk, hogy megálljunk, mert itt van már a Kánán. És addig nincs megnyugvás, addig folyvást küszködni kell. Talán az élet munkáiként nem fog fizetni semmivel, de a halál majd szemeiket szerint látcsókkal zárja be, s virágkötéllel, selyempállal bocsátják földni. Felkérem dr. Ludas Lászlót, hogy tartsa meg ünnepi beszédét. Tisztelt ünneplő szabásiak, kedves meghívott emberek! Ünnepelni és emlékezni jöttünk össze ezen a napon. Ünneplünk, hiszen augusztus 20-a az egyik legrégibb és legszentebb ünnepe a magyar népnek. Szent és magasztos ez a nap, hiszen államalapító királyunkra, Szent Istvánra emlékezünk elsősorban augusztus 20-án. Azt is tudjuk, hogy nem csak Szent Istvánra emlékezünk, hanem augusztus 20-a egyúttal az új kenyér ünnepe is. A hagyomány szerint ilyenkor sütötték az első kenyeret az adott évben termett búzán. De emlékezünk arra is, hogy volt időszak, amikor megpróbálták ezt a szent ünnepet is kisajátítani, elhalványítani, amikor az 1949-es Rákosi-féle alkotmány ünnepévé próbálták átkeresztelni. Ünnepeltünk tehát augusztus 20-án a rendszerváltozást megelőzően is, és hivatalosan az alkotmány és az új kenyér ünnepe volt ez a nap. Azonban a magyar nép mindig tudta, hogy augusztus 20-a elsősorban Szent István, az államalapító ünnepe. Az ünneplés mellett alkalmunk és igen jelentős okunk van az emlékezésre is, különösen a mai, mozgalmas és viszontagságos időkben. Mindannyian tudjuk, hogy milyen nehéz terhet vett magára államalapító királyunk akkor,
amikor lerakta a Magyar Királyság alapjait Európában. Az Ázsiából jött nomád, harcos, életmódjából adódóan hosszú ideig tartósan egy helyben megmaradni nem képes pogány magyarság eljutott Európa szívébe. Itt kell megemlékeznünk a nomád törzsek vezetőiről is, elsősorban Árpádról, majd később Géza fejedelemről is, akik szintén nagyon jelentős szerepet játszottak az államalapítás szempontjából. Gondoljunk csak bele, hogy milyen nehéz feladat lehetett összefogni és egy helyben tartani a magyar népet. Ez rendkívüli képességű vezetőket igényel. Géza majd Szent István nagyságát pontosan az adja meg, hogy felismerték, megmaradásunk egyetlen esélye, hogy alkalmazkodunk környezetünkhöz, felvesszük a kereszténységet, és kiépítésre kerül az erős, központi hatalom, mely képes arra, hogy a Magyar Királyság területét és az ott élőket megvédje. A vándorló magyar népet meg kellett tanítani egy teljesen szokatlan, addig ismeretlen életformára, szakítani kellett a pogánysággal, és emellett folyamatos harcot kellett vívni azért is, hogy a körülöttünk lévő népek tudomásul vegyék és elfogadják, hogy a Kárpát-medence a magyarság hazája lesz. Minden adott volt ahhoz, hogy ebben a csodálatos hazában egy új, nagyszerű korszak következzen be népünk történetében. De talán még Szent István sem sejtette, hogy milyen nehéz, küzdelmes időszak fog következni. Szent István mellett emlékeznünk kell a többi államalapítóra is, azokra, akik történelmük során mindig tudták, hogy mit kell tenni a magyarság fennmaradása érdekében. Emlékezzünk tehát 4. Bélára is, aki a tatárjárás után szervezte újjá az országot. De az újabb korban is akadtak olyan személyiségek, említhetném Deák Ferencet, a kiegyezés időszakát, valamint az első világháború utáni nehéz időszakot, amikor a rendkívüli mértékben megcsonkított országot kellett újjá szervezni. És a magyar nép mindig szerencsés volt, hiszen a történelmi idők nagy formátumú vezetőkkel ajándékozták meg. Szent István talán történelmi nagyjaink közül is a legkiválóbb volt, és a legnagyobb munkát ő végezte el az államalapítással. Szent István élt, de vissza soha nem ért a reálruházott hatalommal. Tisztában volt azzal, hogy a siker nem lehet áldozatok nélkül, és csak az elvégzett munka hozhatja meg gyümölcsét. És az is természetes, hogy voltak ellenlábasok, akik talán tiszta szívből és meggyőződésből hirdették, hogy Szent István által választott út helytelen, és az a magyar nép vesztét fogja okozni. Ma már tudjuk, hogy az azóta eltelt időszak Szent István igazolta. A magyarság fennmaradt, és ma is itt él a Kárpát-medencében. És Szent István intelmei hagyatéka ma is tanulságos, példamutató és elgondolkodtató lehet számunkra. Különös ezt kimondani, de 1000 év után újra felvetődik a magyar nép történelmében a megmaradás gondolata. Pontosan ez adja meg számunkra Szent István örökségének aktualitását. Tudjuk és érezzük, hogy most is sorsfordító időket él Európa, és benne Magyarország, a magyarság. Egy közösség tagjai akartunk és akarunk lenni, de úgy, hogy meg tudjuk őrizni magyarságunkat, identitásunkat. És ez nem könnyű feladat, hiszen a jelenlegi környezet ezen törekvéseknek nem kedvez. De hiszem és tudom, hogy a magyar nép képes lesz ismét arra, hogy megmutassa Európának és a világnak, hogy van magyar út, és ezen az úton sikeresen végig tud menni. Vissza kell tehát nyerni hitünket, önbizalmunkat, önbecsülésünket. Szakítani kell a kishitűséggel és az önmarcangolással. Büszkén kell vállalni magyarságunkat.
És ezért fontosak az ünnepek, azok az alkalmak, amikor együtt tudunk ünnepelni és emlékezni. És felelősségünk is van az utánunk jövő generációk felé, hiszen nekünk kell megtanítani és átadni Szent István örökségét fiataljainknak. És nagyszerű dolog, hogy itt Dél-Somogyban, mint annyi más kis településen, a szabásért is fontosnak tartották és tartják, hogy megálljanak ebben a rohanó világban, ünnepeljenek és emlékezzenek. Az ünnepek összehozzák az embereket, erősítik a közösséget és a közösséghez tartozás tudatát. Végezetül engedjék meg, hogy nem Szent István interneiből és tanításaiből idézzek, de úgy gondolom, hogy ideillik Kölcsey István gondolataival szeretném zárni beszédemet. Az élet fő célja tett, és tenni magában, vagy másokkal együtt senkinek nem lehetetlen. Tehát tégy, és tégy minden jót, amit tőled telik, és mindenütt, hol alkalom nyílik. És hogy minél nagyobb sikerrel tehess, lelkedet eszközökkel gazdagítani, szüntelen igyekezzél. Köszönöm megtisztelőt. Kérem, fogadják szeretettel Petőfi Sándor Magyar vagyok című versét Derges Anett előadásában. Magyar vagyok. Legszebb ország hazám az 5 világrész nagy területén. Egy kis világ maga. Nincs annyi szám, ahány a szépség gazdag kevelén. Van rajta vért, amely tekintetet vét a Kaszpi-tenger habjain is túl, és rónasága, mintha a föld végét keresné, olyan messze-messze nyúl. Magyar vagyok. Természetem komoly, mint hegedűink első hangjai. Ajkamra felröppen a mosoly, de nevetésem ritkán hallani. Ha az öröm legjobban festi képen, magas kedvemben sírba fakadok. De arcom víg a bánat idejében, mert nem akarom, hogy sajnáljatok. Magyar vagyok. Büszkén tekintek át a múltunk tengerén, ahol szemem erekbe nyúló kősziklákat lát, nagy tetteidet, bajnok nemzetem. Európa színpadán mi is játszottunk, s miénk nem volt a legkisebb szerep. Úgy rettegi a föld kirántott kardunk, mint a villámot éjjel a gyerek. Magyar vagyok. Mi mostan a magyar? Hol dicsőség halvány kísértete? Föl-föltűnik, s lebúvik nagyhamar, ha vert az óra otthon mélyébe. Hogy hallgatunk? A második szomszédig alig, hogy küldjünk életünk messzét. Saját testvérünk ránk készítik a gyász, s gyalázat fekete mezét. Magyar vagyok. S arcom szégyenben ég, szégyellenem kell, hogy magyar vagyok. Itt mi nálunk nem is hajnallik még, holott máshol már a nap úgy ragyog. De semmi kincsért, sírért a világon el nem hagynám én szülőföldemet, mert szeretem, hőn szeretem, imádom gyalázatban is nemzetemet.
A következőkben Szabás község polgármestere, Nagy István Béla és a Szabásért Egyesület elnöke, Kovács István emléklappal ajándékozzák meg dr. Ludas Lászlót. Tisztelt alpolgármester úr, kedves Kaci! Engedd meg, hogy ezen alkalomból, hogy ide látogattál hozzánk Szabásra, és első ízben voltál, úgymond díszvendégeink egyike a mai, és köszöntőt elmondani itt mindnyájunk számára, hogy ez ne csak bennünk hagyjon maradandó élményt, és hogy számodra is egy kis emlék legyen a már korábban kapott sok elismeréseid mellett, ez a szerény kis oklevél plakett, és ez a kis szerény kis ajándék, egy toll, amire belegravíroztuk azt, hogy Szabás 2012 év, emlékeztessen arra, hogy a mai napon itt jártál nálunk, és kívánjuk, hogy a Jóisten adjon munkásságodban sok erőt, egészséget és minden jót a számodra, és fogad szeretettel. Szépen köszönöm. Tisztelt ünneplő közönség! A mai napra a Szabásért Egyesület elkészítette hagyományos ünnepi kenyerét. Ez eltér a szokásostól. Jelkép, a neve kukoris, azaz fonott kalács. Elődeink kizárólag nagy ünneppor kenyérhelyet tették az asztalra. Keresztelő, esküvő, halottpitor, ez a jelkép az összefogás, az összetartozás jelképe. Nincs vége, mert átölel, körbefoly. A mai ünnepen ezt szeretnénk átadni. Különös játéka a sorsnak, hogy az átadója egy olyan kislány, akinek családja, ősei 300-adon keresztül szolgálták egy falu életét. A szép, déd, nagyszülő, szülők és maga a gyermek is. Kisfalu polgárai. 6 generáció, még kimondani is sok. Ezért most megkérem Gonda Angelikát, adja át az Egyesület összetartozást és békességet jelképező kenyerét Nagy István Béla polgármester úrnak, és kérem a polgármester urat és kedves feleségét, hogy vegyék át az Egyesület kenyerét.
Olá Lajos, nagy tisztelet. Augusztus 20-án Szent Máté könyvéből a következő evangéliumi részletet fogjuk hallani. És az hegyi beszédben így szól. Mindaz, aki hallgatja szavaimat és szerintük cselekszik, ahhoz az okos emberhez hasonlít, aki házát sziklára építette. Szakadt az ápor, ömlött az ár, süvített a szél, és neki zúdult a háznak, de az nem dőlt össze, mert sziklára épült. Szent István királyunkat mai napon, 1083. augusztus 20-án emelték oltárra, vagyis avatták szenté. Magyar nép felismerte benne azt, akire fel lehet tekinteni, aki egy mérték, egy mérce. Hogyan egy fényképen mondjuk egy hegyet szeretnénk megnézni magasságát, hoz kell egy ember, viszonyítási pont, hogy mekkora is az a hegy. Szent István király ilyen mérce minden magyar ember életében. Fontos, hogy hozzámérhessük magunkat. Mi mire építjük az életünket. Ő, mint hallottuk, sziklára, Jézusra, kereszténységre építette a nemzetet, bennünket. A kenyér ilyen fontos számunkra. Az élet, hogyan másféleképpen nevezik sok helyen. Fontos, szükséges életünk fenntartásához. Isten. Köszönjük, hogy ma is adtál, idén is adtál termést. Adtál embereket, akik megdolgoztak érte, izzadtak érte, vetették, aratták, őrölték, sütötték, és itt van kezünkben a kenyér. Urunk, köszönjük néked, hogy te vagy az élet kenyere, Jézus, a mi Urunk által, a Szentlélek közösségében. Amen. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme, Istennek szeretete és a Szentléleknek közössége legyen és maradjunk mindnyájunkkal. Amen. Eddig eltelt évében sok megtiszteltetésben volt már részem, de olyan, ami soha, hogy egy megszentelt kenyeret altassak a kezembe. Én úgy gondolom, hogy ez a nap, ez az alkalom, ezzel a váratlan kis meglepetéssel, ami annak tűnik, bár nem az, és valószínűleg, hogy egész életemben meghatározó pillanat lesz. Úgy gondolom, egy kötelezettséget éreztek bennem, és sok mindent át kell értékelnem az eddigi életemben, hogy ebben a nagy megtiszteltetésben részesülhettem, hogy nem csak ezt a kenyeret, ezt a békesség kenyerét kaphattam a kezemben, és nem csak pont augusztus 20-án, amelyet meg is áldottak egyházaink képviselői. Én ezért nagyon hálás vagyok, és higgyék el, hogy meghatottságom mellett életem egyik legboldogabb napja lesz. Nagyon szépen köszönöm, és nagyon hálás vagyok. Ünnepi műsorunk második fele következik, melynek keretén belül kerül sor professzor dr. Pálfi Gyula díszpolgárrá avatására. A rendezvény ezen részét a Szabásért Egyesület női kara, illetve a Szabás ifjúság szervezte. Megkérem Rozina Zoltánné, hogy ismertesse a professzor úr életét, pályafutását és munkásságát. Tisztelettel köszöntöm ünnepségünk minden kedves nézőt. Először hallgassuk meg Puskin csodálatos versének egy részletét, Nyita Diana tolmácsolásával.
Köszöntlek, kis falu, hozzád hozott az út, békesség, munka és ihlet örök tanyája, hol önfelett tűnődés tengerével fut napjai láthatatlan árja. Tied vagyok, nekkel a hangos és hazug udvar pompája, és a vad Tibor nyögőze. Itt hallgat a mező, csak tölgyek lombjezók, elönt a csönd, szabad gondolatok szülője. Tied vagyok, szeretem hallgatom kerhény lombját és virágát, s a réteg, hol széna erős illata száll át, s cserjék között rohan a csillogó patak. Előttem mindenütt élők és tiszta képek, itt látok két halastavat, tündéri éjjel. Rajtuk halász fehér vitorlája ragyog, mögöttük dombsor és szántóföld szalagok. Parasztházak, szénszórva, távol, nedves parton nyáját terelgeti a pásztor. Itt szárnyas szélmalom, füstös karám amor, a föld és az ember ég a munkaláztól. Istenként alkotok külön törvényt magamnak, itt, hol nem villan rám gyanakvó vizslaszem, őszinteség fényében fürdik életem. Vádak, rágalmak, itt haragra nem ragadnak. A tisztán húgyanon szól, szomjan vissza lelkem, és ezt a másik világot nem kell irigyelnem, ahol az egyszerű szépséget megvetik, s a gonoszság aranydíszben pömpeskedik. S felétek fordulok most messzi századok, fülembe zendő jósigétek, szabad, teremtő, tiszta port ígértek, s a tétlenség ellen fellázadtok, a gondolat, mint belém dobtatok, agyamban él, szívemben dobog. Dr. Páfira professzor egyetemi tanár életútját és munkássága. Tatta Hásfa utcán, már nem csoszog elém a vénszülém. Félrevett harang a szívem dobbanása, gyermekkoromban nézek egyre messzebb, ahol az izzó mezőtől megrészegültem, száraz kukoricaszállal hegedültem. Így volt, így kezdődött.
ahol a reggel könyörgéssel kezdik a templomban. A napot imával zárják. Arany Sándor tanító úr felfigyelt a szorgalmas, érdeklődő kisfiúra. Nem csak érdeklődő, jó tanuló is volt. Magatartásában azonban mindig volt valami, amivel magára vonta a figyelmet. Szerette a pajtásait, nem akart más lenni, mint ő. Mivel tehetősebb családból származott, szülei igyekeztek szépen járatni. Ő azonban lázad ellene, az iskolába érve lehúzza apró kis szandálkáját, és mezitlábülve társai közé. Szerette a verseket. Minden alkalommal szabad március 15-én a Hősök szobránál. Még egyszer, 4 év után eljött a nagynap, és beiratták a Csurgói Református Gimnáziumba. Jöttek a háborús évek. A háború borzalmai, amit együtt éltünk át. Front, éhezés, menekülés, újjáépítés. 1952-ben sikeres érettségi vizsgát tett. Osztályidegennek minősítették, mivel szülei gazdagabb családból származtak. Nem veszik fel az egyetemre. Mélyen vallásos, rendületlenül hisz. 60 éve őrzök egy emléket tőle. Ekkor rajzolt és írt az emlékkönyvemben. 2 harang, e falu templomának harangja, és alatta a következő szöveg. A harangnak ért szavára nyíljon ajtad fő imára, és a hajnalnak szép csillaga vezérelje utaidat. Akkoriban nehezen, de később megértettem ezeket a csodálatos szavakat. Kaposvárra megy, mert dolgozni akar. Műszaki rajzoló lesz. Így már munkásnak számított, akkoriban keresték a tehetséges fiatalokat, hogy alkalmasság alapján, és ne csak származás szerint vegyük fel az egyetemre. Felvételt nyert a Budapesti Orvosi Egyetemre. 1953-ban és 1959-ben végzett. Ungár Imre professzor beosztottja lett a koráni mellkassebészeten hosszú évekig. Majd az Oráni Francia Alapítványi Egyetem mellkassebészeti osztályát vezette 6 éven át. Hazúról hívást kapott. Honvára lett. Szigorú szemen megseredben, falu még nem várt kegyesebben városi gondosóra. Titkos hálóit értem szűrte, s hogyha leborulok előtte, bűneim elfelejti. Vagyok tékozló és eretnek, de ott engem szánnak, szeretnek. Engem az én falun vár, mintha pendelyben látna újra, s nem elnőve és megsárgulva. Látom, hogy mosolyog rám, majd szól. Én gyermekem, pihenj el, békülj meg az én őrszívemmel, s borulj erős vállamra. Csicségat, csitít, csókol, altat, s szent békés falusi hatalmak ülnek majd a szívemre. S mindkit az édesanyja vert meg, kisírt, szegény elfáradt gyermek, újjal szomorú őket. Szíve
Hazaérkezve a Korányi Orvostudományi Egyetem Hulka Frigyes professzor helyettese lett. Majd mikor meghirdették az Orvostudományi Egyetem tanszékvezetői állását, 6 pályázó közül ő nyerte el a pályázatot, és ő lett az. A televízión keresztül közvetítették, és mi büszkén néztük, annak idején műtéteit. Nagyon sok publikációja jelent meg, szaklapokban. 70 éves koráig vezette a tanszéket. Szabás itt is varázsszó volt számára. Bárki kérte segítségét, mindig készen állt. Közben nyugdíj előtt 5-6 évvel a szakirodalomon kívül szépirodalommal kezdett foglalkozni. Műveiben nem egy fáradt öregembert látunk, ellenkezőleg. Egy életvidám, az élet minden apró részletét ismeri, az embereket, szülőföldjét szereplő íróvá előttünk. Nincs alkotása, ami ne szólna rólunk, a faluról, az itt élő emberekről. Az első műve, Rosehánetti, nem csak nálunk, Európában is, és a tengeren túlon is ismertünk. A Budapestről Szabásra költöző szülésznő viszontagságos sorsát mutatja be. A szabásnak szeretetét, a fiatal lány szomorú életét, lélek merengető, csodálatos mű. Nagyon szomorúra sikeredett. Ezt ő is tudta, ezért egy vidámokba kezdett, Proletár Decameronba. A minden hájjal megkent főszereplője ennek is Szabási élő személy. Kortársaim, és akik még emlékeznek, mi is jól ismertük, mi csak Cserkás Lászlónak hisztük. Ő a főszereplője. Majd megjelenik a novellás kötete, amely teleszabási novellával Kaposvár adta ki, holott szinte majdnem minden novella rólunk szól. A Két ló beszélget című novelláját lefordították német nyelvre, és a frankfurti Goethe kiadó világszínvonalnak minősítette. Ezt követi
a kopogtat a világ vége, látsznokként jósol meg egy világ katasztrófát, de a centrum ismételten csapás. Utolsó műve, ami megjelent, Szemefénye Eszter 2500 évvel ezelőtt játszódik a perzsa birodalomban. A történetnek ma is van aktualitása. Fontos tanulságokat hordoz a jelen számára. Munkásságát mindenütt elismeri. Tagja a Magyar Írók Szövetségének, a Berzsenyi Társaságnak, a Somogyiak baráti körének. Nem kis büszkeséggel mondjuk, hogy alapító tagja a Szabásrék Egyesületnek leányával, Andreával együtt. Pálffy Gyula 2500 kilométerről is a miénk, szalmásiaké, aki a távolság ellenére is küzd, szülőfalura fennmaradásáért, a maga eszközeivel, szikével, tollal, ötletekkel. A hála és tisztelet és megbecsülés embere. Az ő javaslatára jött létre az első elszármazottak találkozója, amelyen tanítójuknak 100. születésnapján márványtáblával rótták le kegyeletüket, és köszönték meg Arany Sándor munkáját. Most Pálffy Gyula szól hozzám egy verssel, Perszik Pál tollából, amit Dergetsz Gyulán évad elő. Arról beszél, hogy az öregkornak is van szüksége. Idős barátaim, megőszültünk szépen, napunk hanyatlóban a nyugati égen. Gyermekkor, ifjúkor, már csak kedves emlék, visszanézve, mintha óvodások lennénk. Hosszú évtizedek tűntek el mögöttünk, élet országútján, fényben, ködben mentünk. Megtépázott minket életviharszele, arcunkra redőket rajzolt időkeze. Betegség, rosszul lét, már gyakori vendég. Hála, áldott atyám, új erőt ad mindig. Ám időskornak is van szépsége, bája, imádkozókra vár életkoronája. Verejtékünk, könnyünk nem fog múlni többé, atyánk országában élünk majd örökké. Pálffy professzor. A falunk, az egyesületünk, a betegei, a barátai és magam nevében mindent köszönöm. És most visszadom a szót a magáról. Felkérem Nagy István Béla polgármestert és Kovács István alpolgármestert, hogy adják át a díszpolgári címet professzor dr. Pálffy Gyulának. Kedves professzor Gyula bátyám, ahogy kértek tőlem, engedd meg, hogy mindenféle nagy szavak és törítések nélkül egyszerűen, ahogy az életrajzodból is megismertük, hogy nagy tudásod és sok világ szintű elismerése mellett mindig megmaradtál azoknak az egyszerű embereknek a soraiban, akik ezt a kis községet alkotják, akik közül elszármazták, hogy én is egyszerű szavakkal köszönjem meg a munkásságodat, és azt, amit sok évtizeden át ezért a községért tettél, és innét elindulva irányített ennek a kis közösségnek. Mondhatom azt, hogy a napjainkban született kisdedektől a legidősebb emberekig, aggastyánokig mindenkinek a háláját
és a köszönetét közvetíthetjük felé. És ez csak egy kis apróság, egy kis egyszerű oklevél, egy kis egyszerű kitűző, kis emléklap, amit most átadunk neked. De ezzel együtt adjuk a szívünket is, a hálánkat. Azért a 601 néhány emberért, akik ebben a községben élnek és laknak, akik szeretnek téged és felnéznek rá. És családod, aki hála Isten elég népes, büszkén nézhet most rá, büszkén gondolhat majd erre a napra, mert ez egy egyszerű kis faluban, egy kis református templomban vagyunk, de ez most a számunkra a palota és a világ közepe. Én ezeknek a gondolatoknak a jegyében adnám át ezt a kis oklevelet, amit helyezd el a vitrinekben, és néha, amikor a sok oklevelet, sok elismerő érdemeidet taglaló érmek között vetíted, vagy érmekre vetíted a szemedet, és amikor megakad ezen a kis oklevélen, akkor gondolj erre a kis falura, gondolj ezekre az emberekre, akik tényleg és szeretnek, és fogad hálán terülést. Bocsánat, igazából én csak átadom az ajándékot Simon László és a Somogyiak baráti kör nevében, mert nem lehet. Igen, akkor hadd gratuláljanak a hárnak. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Szervező bizottság rendezéseiben én az éves ismertetésen, fogadáson mondom el, és addig szíves türelmüket kérem. Ünnepségünk végén szeretnék köszönetet mondani minden kedves megjelent vendégünknek és mindazoknak, akik a mai rendezvény sikeréért dolgoztak. A meghívottakat, illetve a műsorban szereplőket szeretettel várjuk az Egyesületi Házban tartandó fogadásra, melyet a Szabásért Egyesület és a Polgármesteri Hivatal közösen szervíroz.
Műsorunk zárásaként kérem énekeljük el közösen a szózatot. Ne vagy csak több. Egyelőre ne. Gyula bátyám, legyetek szívesek venni az ünnepi kocintáshoz italt. Igen. Nehogy neki alkoholmentes, csak ilyen kis percből van. Majd mindenki annyit iszik belőle, amennyit a gépkocsi vezetés megenged. Parancsoljatok. Laci bácsi, legyen szíves. Baliska. Parancsoljatok. Értél nem baj, nem fáj. Legyetek szívesek pályán menni. Ennyi csak a kedves feleség után mentek. Kevesek a gépkocsi vezetőnek. Csak a professzor úr egészségére. Nem parancsoljatok. Tiszteletesen. Egészségére visszateszem, mert nem jön. Egy kortyú. Nem. Mi sem volt is meg lehet inni, azt mondták. Ne. Felmentést adtak, azt mondták. Nem adtak semmit, felmentél. Viktor Jánosról benyomják 300 ropit. Adok 300 forintot, megiszok egy pohárból. Hát annyira én is. Még kettőt is. Hát mert 150-et kell fizetnem, 0-25 év, marad még egy 150 000 forint. Pedig ponthoz néztek. Nem. Nagyon köszönöm. Nagy Isten kívánok. Sziasztok! Jó. Szervusz, köszönöm. Széla. Hogy vagy? Jó vagy? Húzódjunk beljebb a kocsiba. Egy kortyot a professzor úr egészségére. Kérem Rozina Zoltán nyugalmazott igazgatót, falunk díszpolgárát, hogy pohárköszöntővel nyissa meg a fogadást. Tisztelt vendégköszönöm. Polgármester urak, egyesületi elnök úr, a helyi
egyházi méltóságok képviselői, nyilvános tiszteletes úr, és a jegyző urak, és nem utolsó sorban a már kitüntetettek személyei, és minden más vendég. Mindenek előtt nagy-nagy tisztelettel és szeretettel gratulálunk professzor Dr. Párfi Gyula egyetemi tanárnak, tagtársunknak. Ezt azért hangsúlyozom, mert hisz hallgattuk, hogy az egyesületnek tagja. Kitüntetetnek venni nem kis volt. Nem, mert a kitüntetést hosszú, szívós és kiemelkedő társadalmi tevékenységnek kell megelőzni, hogy kiérdemeljük ezt a megkülönböztető és kedves gesztust. Bocsánat, azért már én sem látok jól. Egy kitüntetés azon túl, hogy megérdemelten kapjuk, további szorgos munkára és további szorgos tevékenységre számít, illetve ezt kell tenni ahhoz, hogy a település vonatkozásában elnyerjük. Egy kitüntetés azon túl, hogy megérdemelten kapjuk, további kötelezettségekkel jár. Rosszul gondolkodik az, aki érdemei elismerése után megelégedéssel elpihen a babérokon, és tevékenysége a múltával egyenlő. Talán nem sértek irodalmi etikát azzal, hogy segítségül hívom a költőt, és egyetlen szócserével egy kijelentést intelemmé változtatok akkor, amikor egyik verssorát a szóban forgó aktualitás kedvéért módosítom. Nevezetesen azt a sort, amikor az engem az én falum vár helyett tőlem az én falum vár tartalmat hangsúlyozom. Ehhez a lankadatlan igyekezethez kívánok most mindenki tüntetetnek sok lelki, szellemi és fizikai erőt az intelem megvalósításához. Ürítsük varrunkat arra, hogy Isten segítségével ez megtörténhessen. Kedves segítség! Dr. Párfi Gyulát szólítanám meg, amelyben szeretne szóljon pár szót, mint frissen kitüntetett díszpolgárnak. Aztán polgármester úr, polgármester helyettes úr, hölgyeim és uraim, rendezőbizottság szervezetében én most juthatom szóhoz. Elmondani néhány esemény az életemben, és főleg olyasmiről
arról, ami a szabásosság. Némi magyarázatra szól talán az, hogy én nem Szobáson, hanem Kaposváron születtem. 1933. július 18-án egy nagyatárdi orvos, egy nagyatárdi szülésznő, a Szabási Domián Géza körzeti orvos és a Szabási szülésznő négyen nem tudtak világra segíteni engem. De azóta én azon tűnődöm, hogy talán nagyon nem is akartam, mert úgy gondoltam, hogy itt van, amíg itt vagyok, itt van a jó helyem. Aztán beszállítottak a nagyatárdi orvos a személygépkocsijával a kaposvári szülészetre, ahol minden nehézség nélkül napvilágot láttam, de megviselhetetlen minket ez az esemény az édesanyámmal együtt, mert 2 hetet töltöttünk a kórházban, és ez alatt a Kossuth Lajos utcai református templomban megkereszteltek, és ahol Városházán az anyakönyvi hivatalba bejegyeztek. Aztán a következő 3 évben lényeges, említésre méltó esemény nem történt, de akkor egy szokatlan eseménynek lehetett tanulja a református gyülekezet. Balogh Árpád református lelkész volt az igehirdető, és közismerten olyan istentől kapott hangorgánuma volt, azt megkieresztettek, akkor megremegtek a hallgatók. Sokan azt beszélték, hogy nem is kell bemenni a templomba ahhoz, hogy a Balogh Árpád programját meghallgassák, azt az utcán is lehet hallani. Hát egy ilyen ablakremegtető prédikáció közben elvitt engem az édesanyám a Isten tiszteletre, és az első sorban a szószék, nem ilyen szószék volt akkor, ez a háború áldozat alatt a régi torzak, hanem egy magas szószék, hosszú lépcsősorral. És mikor Balogh Árpád a prédikációjában ott tartott, hogy szinte rezegtek az ablakok, és egy lélegzetvétel szünetben, kihasználva a csendet, én hangosan, torkom szakadtából bekiabáltam, hogy menjünk innen haza, mert nagyon mérges a bácsi. Szegény anyám nem tudott mit tenni, fölkapott engem és kiszaladt a templomba. Egész héten az én nevelésem folyt. 100-szor elmondták, hogy kell viselkedni templomba. Csöndbe hallgatni az imádságot, éneklést is. Hát az anyám bátorságot vett, és elhozott ugyancsak a következő Isten tiszteletre, félve, aggódva, hogy mi történik. És az történt, hogy amikor Balogh Árpád éppen fölemelte volna a zengzetes szabályt, akkor lenézett. És a lehető leghalkabbra mondta a prédikációját. Mint később kiderült, Balogh Árpád hitt a predestinációban, az előre elrendelés szabályában, és azt gondolta, hogy aki 3 éves korában beleszól a prédikációba, az nem lesz más, mint református pap. Így
így is viselkedett velem, útfélem, ahogy csak módja volt rá, elbeszélgetett velem. Hát természetesen olyan dolgokról, amiről egy kisfiúval beszélni lehet. Elkísért engem 10 éves koromban a Csurgói Református Gimnáziumba. Nagyapámmal együtt beírattak, megmutatták a gimnáziumot. A hatalmas mamutfenyőfákat, a gyönyörű parkot, és a internátust, ahol majd 8 éven át lakni fogok, és a konventust. Az épület ormára hatalmas, méretes fémbetűkkel az volt írva, hogy Gróf Festetics György Fiúnevelő Intézet. A főbejáratra pedig az, hogy Deum Time Regen Hombóra, Isten félje, király tisztel. Hát, többi részletek aranykapon elmondta, akit én az utóbbi időben színaranykapinak. Aztán nehéz évek következtek, szinte kitiltottak a gimnáziumból. Jó eredménnyel eltekintve, és nekem a Nagy Imre kormányprogram az egyetemre, a köztudomány, köztudat a Nagy Imre programot szinte úgy veszi tudomásul, hogy megszüntette a termelőszövetkezetet. Pedig ez csak egy icipici része volt a tevékenységének. Az élet, a közélet minden szférájára kiterjedő rendelkezéseket hoznak, és így az egyetemekre is. Az egyetemekről munkásparaszt kádereket vettek fel, ettől kezdve az volt a rendelkezés, hogy a tekintet nélkül a származásukra a legtehetségesebbeket kell fölvenni az egyetemre. És így kerültem én a Tudományegyetemre. Akkor is a szüleim nagy anyagi áldozatával. Arany Sándorról, akit emlegettetek, róla is szeretnék pár mondatot szólni, aki a nevelésemhez nagy mértékben hozzájárult. Valamennyi sátoros ünnepen én verset mondhattam, amiből talán néhány sort, Simándi Béla verséből néhány sort fölidéznék, úgy szól, hogy nemzeti szín, a magyar zászlóról íródott ez. Nemzeti szín az én színem, igazán csak ezt szeretem. Ha zászlókat lengni látom, sorsomat büszkén megállom. Lelkem lángol, szemem ragyog, hely, hogy én is magyar vagyok. Aztán Arany Sándor megszervezte a dalárdát, a férfi kórust, bársony sapkája volt, és minden ünnepen szerepeltek. Sok mindent tanultam Arany Sándortól, többek között a betűvetést, írás-olvasást, de mindenféle fontos törvényre felhívta a figyelmünket, és azt úgy magunkével tettünk, és ez az úgy szól az egyik ilyen mondata, hogy ne bántsnak hívják a másét. Azt mindenki betartotta. Aztán még egy fontos dolog jut eszembe, azt mondta, hogy aki
nem tud elég mélyen szántó lenni a mondani valójában, az mindig a beszéde hosszát húzza. Ezt is magamévá tettem. Nem szeretnék hosszan beszélni. Még egyszer szeretném megköszönni ezt a megtiszteltetést. Mindjárt meg is mondom, hogy ez miért hatalmas megtiszteltetés, mert Budapesten a kitüntetéseket a politikum és az összeköttetés jellemzi. Szabáson, bekára, gramra ismernek mindenkit, tévedés, vagy valamilyen mellék akarat nem jöhet számításba. Még egyszer megköszönöm a kitüntetést, de családomnak is szeretném megköszönni, feleségemnek, Takács Klárának, gyermekeimnek, vejeimnek, unokáimnak, hogy biztosítani tudták azt a környezetet, amiben én a melkassebészeti tevékenységemet és az irodalmi tevékenységemet nyugodt körülmények között tudtam folytatni. Még egyszer köszönöm. Szeretném a vendégeknek bemutatni egy tanítványomat, Csonka Ferit, aki Németországba költözött, részt vett az ünnepélyünkön, és bevallotta nekem, hogy a szíve nagyon érintve lett ezen az ünnepségen, főleg akkor, amikor a honvágyról volt szó. Ő az, aki megszervezte nekünk a müncheni szereplésünket, amit sajnos nem tudtunk teljesíteni a karmesterünk betegsége miatt, de ami késik, nem múlik. Hát a Hegedűs Jani bácsi szerint még van 20 évünk is, abban 20 évben már. Köszönöm. Egy kis figyelmet kérnénk szépen. Jövel Jézus néven jöjjük, ábrázoltatának Jó étvágyat kívánok mindenkinek!